köszönjük. Utolsó előtti elődünk, én pedig Mészáros Márta szólóban fog jelentkezni. Az Élő Zenegép nevű produkcióval szórakoztató és kissé rendkívül zené összeállítást hallgatunk. Valami más szeretnék hallani. Legyen mondjuk abba. Mamma mia, here I go again, my, how can I resist you? I have a dream, a song to sing, to have money, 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 must be funny. In the rich man's world, the winner takes it all. Bestiák. A reggel túl messze van, elunom magam, ó, néha kell egy kis őrület. A reggel túl messze van, nem leszek vigasztalan. Ez így unalmas, legyen akkor. I'm a Barbie girl, in a Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. If only I could turn back time, I would stay for the night. My mama said that the best thing in life was getting me alive. Somebody's hand from anything else for me, so baby, mama don't die. Egy picit más, mint vagy belga. A mondat förészre háromféle lehet, egy mondatban az állítmány. Ákos elmúlt 40. Mit állítunk? Elmúlt 40. Ákos. Zsolti a béka. A zenegépünk kívánságra is mond zenét, kiosztottunk lapokat, valamelyik oszlopból választanak. Gospel! Gospel! King Jesus is all, King Jesus is all, my all in all, my all in all. I know He'll answer, I know He'll answer me when I call, me when I call. Walking by my side, walking by my side, I'm satisfied. Step down the rock was some. Ooh, the love of God came tumbling down. The reason I know, and He saved my soul, is a dug down deep and a from pure gold. And He's all, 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 and that's all, and that's all. Orosz.
weg, Stock ist weg, Geld ist weg, alles weg. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Szerelmék szemében, ki akarta fenn az égben, melyik csillag vagy Isten, hogy Rómeó így szeressen. Mámorthoz és kéjjel kínál minden tárgyát, szépen csomag csattal láb, röppen a Rendelj egy kicsit! Tanárnő, kérem, de nem az én hibám, hogy most jöttem be 10 percet csöngő után. Jöttem volna hamarabb, de nem tehettem. Rájöttem arra, hogy mit kell tennem. Gyalogoltam erre, mint minden reggel. Leajtott fejjel és álmos szemmel, de az ebrához térő ez megváltozott. E nénike mellettem ott toporgott. Mondta, hogy idős és hogy beteg a lába, és hogy kísérjem el a szomszéd házba. Zsengezőtség, hogyha kell, van rá szó a mongolás. Hamos probléma nincsen. Give a bit of him to me, and I give a bit of him to you. A zsűritől is szeretnék én mindenki igen egy darabot. Mesélj. Magas hegyek között, hol a tenger pupikék, ott laknak ők a törpikék. Hatalmas fák között gombaházakban lakunk, és mindig vidámak vagyunk. Kellene ma éjjel egy kis hadszári, hadd legyen a száraz számi. Tádé, miért vagy mellé, kivesél hogy ingyen, csitkés kis háló ingen, s ha valaki bajkosan kacint rám, az a végén a mennyben jár. Én valami csodát szeretnék hallani. We mnie navždy zůstává tvoje voda živá, tiše odplouvá, čistá důvěřivá. Azt hiszem, hogy tényleg elég rendkívül szorgalmazható műsort láthattunk az előbb, viszont utolsós módosítás és elnézést szeretnék egy tévés információt közöltem, mert még 2 előadásunk lesz. Most következik pedig Takács Gyöngyi, másodéves tanítós, szintén szólót fog előadni. Másodéves. First they will be, and then
szépen köszönjük, és a mai Kimitú utolsó előadója, Körmendi Zsófia hangját hallgathatjuk meg egy énekprodukcióval. Vagy mégis megpróbálom? Igen. Azt tudom, hogy szól benne a hangom. Jó. Jó, ennél jó.